Ételosztást tartottak a városban rászorulók részére a Váci Közéleti Egyesület szervezésében. 5 évvel ezelőtt alakult a Váci Közéleti Egyesület. Önkéntesek segítségével már 3 éve segítik a rászorulók étkeztetését. Téli időszakban minden szombaton kijövünk ide az utcára, a hajléktalanoknak, illetve rászorulóknak hoztunk meleg ételt. Hogyan tudják kiértesíteni a rászorulókat, illetve a hajléktalanokat? A hajléktalan szálló munkatársaival szinte napi kapcsolatban vagyok, rajtuk keresztül, így személyes megkeresés útján, illetve kiplakátoljuk azokon a frekventált helyeken, ahol a hajléktalanok megfordulnak. Hogyan tudják beszerezni a melegételt? A melegételt ettől az időszaktól már a kórház étkezdéjéből vásároljuk. Az elmúlt 2 időszakban mi magunk főztük, mi magunk állítottuk elő, és úgy szállítottuk ki. 2 évvel ezelőtt még csak 10-15 főt tudott az Egyesület ingyen étkeztetésben részesíteni. Mára már 25-30 rászoruló is látogatja rendszeresen a melegételosztást. A kulturális híreink előtt tekintsünk vissza néhány decemberi programra, rendezvényre. A Váci Közéleti Egyesület ebben az évben is műsorral és ajándékkal kedveskedett a váci hajléktalanoknak, reményt hozva az ünnepek idejére. Kántor Mihály pár szóban ismertette az Egyesület céljait, terveit. Az Egyesületünk